Igen, mondok valamit, csak előbb levegőt kell kapnom. Na, szervusztok! Jaj, már megint rossz a lift. Amikor eljövök, akkor mindig rossz a lift. És az én koromban már nem könnyű megmászni ennyi emeletet. Jaj! Figyeljetek csak! Kössünk egy egyességet. Én most eljátszok nektek, sőt, kitalálok nektek egy gyönyörűségesen szép mesét. Mert én nem csak festő vagyok ám. Költő, író, műfordító, dramaturg, zenész, mindeneféle. Kitalálok szóval egy gyönyörűséges mesét. Ti meg, ha fölnőttök, csináltok nekem egy olyan liftet, ami mindig működik, jó? Köszönöm. Jaj, ha! Mindjárt itt vannak a barátaim. Mostanáig próbáltak a színházba, de onnan egyenesen idejönnek hozzám. Mert az én barátaim színészek, egyikük meg még csak színi növendék. Tudjátok, kik azok a színészek? A színészek olyan emberek, akik mindig vidámak. Nagyon. Kivéve, amikor szomorúak. De akkor meg nagyon szomorúak. Szóval igazából azért barátaim a színészek, mert ők olyan emberek, olyan fölnőttek, akik annyira szeretnek játszani, mint a gyerekek. Ó, már itt is vannak. Megyek már, nyitom már, rossz a liszt! A varázsgong, hol van a varázsgong? Megvan, jaj, már azt hittem, megint elkevertem valahová. Hú, ez a varázsgong. Hát ez egy csodálatos varázsgong, egy öreg festő barátomtól kaptam, ő meg egy öreg zenész barátjától kapta, ő meg egy öreg tudós, nem, egy fiatal tudós kutatótól kapta, aki egyenesen a mesés keletről hozta a csodák birodalmát. Egész világon. Azért varázsgom, mert ha megütöm, azzá válsz, amivé csak akarsz. Na, már itt is vannak? Megyek, ha nyitom már! Hát, de hogy nyitom, az én ajtóm mindig nyitva áll. Jó napot! Jó napot! Nem fáradtatok el, amíg fölértetek ide? Nem fáradtunk el, liftel jöttünk. Jó a lift. Na, megvan! És játszhatunk! Jaj, de örülök, hogy megvan! Megköszönhetlen. Nem bánom. Hoztam neked valamit. Igen? Egy platánlevél. Gyönyörű platánlevél. Meg is van a mese. Köszönöm! Kezdjük! De ha elkezdjük, akkor csendet kérek. Kezdjük! Ha elkezdjük, akkor nincs visszakozás. Nincs. Akkor nincs kibújás. Jó, nincs. Ha megütöm, akkor igazán megütöm. Ha varázsolok, akkor igazán varázsolok. Ha nem ütöd meg azonnal, esküszöm, hogy gombává változtatlak. Amit megszoktál, mind változzon át. Amit észre se vettél, tündököljön. Gomba, virág, lepke, beszéljen, ágacska énekeljen, éledjenek meg a tárgyak, létra, ernyő, rádió. Élettelen legyen lelkem, új életre kell ma kelned. Változzatok, mint színészek, egész világot írtek. Gomszó, gomszó! Tegyetek föl új alapot, gyújtsatok egy csillagot. Új idegen testbe akár, érezd ma nincs határ. Gomszó, gomszó! Gyújts ki, te csak írj!
Tudjuk azt, hogy erdők vagyunk, szörny levélből van hajunk, és száz kezünk és barna kérek a talpunk. Hát játsszuk el! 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 Gomba leszel? Rendszegő! Ez a kalapod illik hozzád. Kell egy dózsa. Ez lesz a tócsa. Tócsa mellett virág leszel. Nem lehetnék valami más? Hát a virág olyan lányos. Nem lehetnék mondjuk béka? Ha most elvállalod a virágot, akkor később lehetsz béka. Ide nekem az oroszlánt is! Lepke leszel! Tarka-barka! És én? Téged hagytalak utoljára. Rólad szól a mese. Igen, játszani szeretnék. Játszani fogsz. Te leszel az, aki lenni akar valaki. Te leszel az, aki elvágyódik. És te leszel, aki visszatér. Jó, de mondd már, hogy ki leszek. Te leszel a legszebb. Nem akarok a legszebb lenni. Te leszel a legtitokzatosabb. Ezer éves öreg fának új hajtása, új reménysége. Gongsz. Zengés és földindulás. Ez ám a nagy varázsolás. De ti azért ne féljetek, inkább nagyon figyeljetek. Hű, micsoda vihart kavartam. Ez mi? Ez meg mi? Hát ez meg mi az össz? Nem lepke, nem is hasonlít rá, nincs is szárnya. Nem virág, egész biztosan nem virág, nincs illata. De nem is gomba, se hasa, se kalapja. Süt a nap. Hol vagyok? Megpróbálok felállni. Hú, hú. Állok, egyenesen állok. Most mit csinálok? Lépek! Most ezzel, most ezzel. Ez milyen érdekes. Belenéztem és ránézett valaki. De hát ez én vagyok. Ez én vagyok, látom magamat. De ki vagyok én? Mi vagyok én? Na hát, milyen szép tarkabígyó. Szervusz, te tarkabígyó. Én nem egy tarkabígyó vagyok. Én vagyok a legszebb virág. Virág? Én is szeretnék virág lenni. Én is virág vagyok. Nem, te nem vagy az. Hát akkor mi vagyok? Hát azt nem tudom. De egészen biztosan nem vagy virág. Várj meg! Repülő virág! Miféle virág? Én pillangó vagyok. Na jó, csak lepke. Én is lepke vagyok. Sajnálom, de te nem vagy lepke. Nincs is szárnyad. De ha sem vagyok, akkor mi vagyok? Azt nem tudom. De biztos, hogy nem vagy lepke. Jaj, bocsánat! Na hát ezt elháborítom! Haragudj! Nagyon megütöttelek? Nem tesz semmit. Biztosan nem vettél észre, ahogy itt gubbasztok a fűben, vagyis nem néztél a lábad alá. Egyébként én vagyok a gomba. Galócai, galócai, galóca. Milyen szép vagy te, galócai, galóca. De szép kalapod van. Én is szeretnék gomba lenni. Ugye én is gomba vagyok. Mert tudod, a virág azt mondta, hogy én nem vagyok virág, a lepke meg azt mondta, hogy lepke se vagyok. Akkor csak is gomba lehetek. Hát, nagyon sajnálom, mert egyébként rendkívül szimpatikusnak tűnsz, de hát meg kell mondanom, hogy nem vagy gomba. De ha gomba se vagyok, akkor mi vagyok? Senki sem mondja meg nekem, hogy mi vagyok. Te olyan okosnak tűnsz. Okosnak látszom. Hát én nem csak okosnak látszom. Én okos is vagyok, igen. Sokan nem hiszik el, mivel én nem szoktam mászkálni, meg lófrálni, meg témferegni, meg e féléket, igen.
de nagyon tévednek a mászkálók, meg a lófrálók, meg a tévvergők, hogyha azt hiszik, hogy itt egy helyben ülve nem lehet látni semmit, mert igenis lehet. Képzeld el, én a múltkor is felfedeztem egy új gombafajt. Itt mentek át előttem a zebrán. Onnan tudom, hogy gombák voltak, mert egészen olyan volt a fejük, mint a gombáknak. És én nevet is adtam nekik. Volt egy, amelyik mindenről lemond, ő lett a John Lennon. Volt egy olyan, amelyik megkérdezte, Bingo Style, ő lett a Ringo Style. Volt egy olyan, hát ez rettentő ronda volt. Mondtam is, hogy George, ó, meg iszony, ő lett George Harrison. És volt egy negyedik, amelyiknek mondtam, hogy ha nagyon szépen megkérné, akkor lehetne ő a McCartney. De hát... Jaj, tudom, hát ott tartottam, hogy én nem csak okosnak látszom, hanem én okos is vagyok. Csak tudod, ezt sokan nem hiszik, nem, nem, mert én nem szoktam... Ha te olyan okos vagy, mondd meg nekem, hogy én ki vagyok. Ne legyél olyan türelmetlen, hát... Menj egy kicsit távolabb? Na, még egy kicsit távolabb. Na, hát te nagyon hasonlítasz. Mire? Félre ne értsd a szavam, mert én nem azt mondom, hogy az vagy, ó, nem. Csak hasonlítasz. Jó, de mondd már, hogy mire hasonlítok. Hát, ahogy így elnézlek, még a legjobban az emberre hasonlítasz. Akkor én ember vagyok? Nem. Mondtam, hogy figyelj jól. Nem azt mondtam, hogy az vagy, csak azt, hogy hasonlítasz. Ja. Hát azért köszönöm, Galóca. Igaz. Nincs mit. És ha legközelebb erre jársz, akkor feltétlenül keres meg. Akkor már jól elbeszélgetünk. Ez parancs! Értettem! Megyek! Mondjuk a szellemet nem érdemes eltakarni, mert akkor végképp nem látom semmit. Az egyik felett mi vagy?
Virág, te nem is félk, ha mert nem brekeg, nem kell félni. Ki fél? Ki fél? Kiadom a parancsot! Közelítsük meg! Te mész elő, Dani, közben csak te már tudod az utat. Hap, hap! Ki vagy? Add meg magad! Ki vagy? Nem tudom. Nem béka vagy, aki alattomosan letagadja magát, azt már látom. Sőt, megállapítom! Ugye nem vagy béka? Feltehetek neki egy keresztkérdést! Feltehetek! Azt mondom neked, hogy legyek-e, az nem mond neked semmi. Nem béka! Nagyon helyes, ide figyelj! A legegyszerűbb, hogyha beállsz közénk és kacsa leszel. Na, mit szólsz? Itt a kezem, nem béka láb, csap bele! Nincs bátrabb és vitézebb a kacsánál. Nézd rám, én vagyok a rezső kacsa. Manci kacsa vagyok. Nincs szebb és okosabb a kacsánál. Én vagyok a Dani kacsa. Őrám nem muszáj figyelned, elég, hogyha rólam veszel példát. Legyél kacsa. Sőt, egyszerre nem csak kacsa leszel, hanem kacsa katona. De te lári-fári! Ne osztogasd itt a rangokat, itt én vagyok a parancsnok! És én azt mondom, hogy nem csak kacsa leszel, hanem kacsa katona is. Na, velünk jössz! Veletek megyek! Rezső kacsa, Manci kacsa és Dani kacsa. Köszönöm, hogy befogadtak. No, Dani közkacsa, tereprendezés! Régi kacsák, új kacsák, sorakozom! Nézd, te álljad a Dani közkacsa mögé. Szakasz vigyázz! Lépés indul! Mit csináljak, hogy kacsa legyek? Jaj, hát hátok! Erről ismerni meg a kacsát! Várjál, ugye megmutatom! Most eljössz! Nagyon jó! De hápogni még nagyon sokféleképpen lehet, hát figyelj, lehet gyorsan. Há! Há! Lehet lassan. Há! Yeah.
tó. Milyen gyönyörű tó. Szép, szép, csak áll, tele van békákkal. Hát én nem látom. Hát biztos rossz a szemed. Ott vannak valahol a tó fenekén. Hát akkor elférnétek. Ti fönt vagytok, ők meg lent vannak? Elférnénk. Mondjuk elférnénk. Csak ne csúfolnának minket folyton. Hogy csúfolnak? A ronda reket hangjukkal utánozzák a gyönyörű hátfogásunkat. Úgyhogy nincs izgalom, nincs kegyelem! Hát ez utolsó pihenj! Ne hápogjatok! A víz viszi a hangot! Kiadom a parancsot! Majd mi innen támadunk mancikacsával. Sréjen és vizavi! Vagyis sré vizavi! Vagyis majd jól bekerítjük őket! Hurrá! Ne hurrázzit nekem össze-vissza! Majd ha hármat számolok! De addig még elmegyünk mancikacsával, és jól felderítjük a na, hát ez meg a végén még számoló művész lesz. Vagy számtan tanár. És akkor csodálkoznak ott, hogy az ember kiesik a harci lendületből, ha elveszti a kedvét. De figyelj, ha támadásra kerül sor, akkor te mindig csak gyere szorosan mellettem. Már ha még lesz egyáltalán támadás. Ha nem matematikázzuk át az egész délután. Figyelj! Azt mondta a gomba. Mit mondott a gomba? Hogy én nagyon hasonlítok valakire. A kacsára. Nem. Azt mondta, hogy az emberre hasonlítok. Ez biztos bolond gomba lehet ez. Milyen lehet az ember? Szeretnék ember lenni? Ember. Igen, meg persze kacsa is, de hogy... Vagy egy kicsit ember is. Vagy jól megnézni közelről. Jól megnézni? Közelről? Aha. Hát az nagyon érdekes lehet. De most nem lehet! Most háború van! Talán majd egyszer. Nem is volna rossz. Már úgy értem, hogy világot látni. Látni? Hozzá! Támadás! Támadás! Háromra beugrunk a tóba. Háromra beugratok a tóba. Egy! Kettő! Három! Na megjött a számoló művész! Nem merülök el! Úszok! Nagyon jól úszol! Figyelj! Ronda a varangyók! Ronda a varangyók! Gyűrű szeműek! Gyere, mindig szorosan mellettem! Nagyon jól mondod! Ronda a varangyók! Ronda a varangyók! Ronda a varangyók! Hát várjál! Szem előtt tévesztettem az ellenséget! Nem látom őket! Ronda a varangyók! Te mit gondolsz? Mit gondolsz? Az ember meg tudná gyógyítani a kancsanságomban? Na mindegy, majd erre visszatérünk! A háború... Dani! Segíts! Dani, ne húzz meg a vidulást! Hol vagy? Hol vagy? Nem tudom, Dani! Nem látom sehol! Nincs a víz fölött. Akkor csak is a víz alatt lehet. Leúzták a víz alá a ronda varangyók! Most ismertük meg egymást. Már is búcsúzni kell. De ne félj! Ne félj! Én majd bosszút állok, érted? Mondjuk itt is látunk mindent. Csak egy kicsit homályos. Még sose voltam a víz alatt. Milyen zöldik minden. Alul is, meg felül is, meg oldalt is. Már nem is félek. Hadifogoly vagy? Hadifogoly? Én húztalak le a víz alá, az én foglyom vagy! Berci béka foglya vagy. Ezt jegyezd meg magadnak jól, és nem lesz semmi baj. Jó! Na, te csak maradj itt Berci bácsival. Ezek meg hadd ardítozzának oda fönt! És tedd össze kezed lábad örömödben, hogy béka lehetsz. Mert nincs szebb, okosabb, bátrabb, mint a béka. Íme az ábra. Na! Várj csak, megtanítalak brekegni. Azt muszáj tudnod, hogyha dicső béka akarsz lenni. Na várj csak, ez nem brekegés, ez csak röhögés. Meg állandóan jó a kedvem. Na mindegy. Szidnak is, hogy komolytalan vagyok, de nem baj. Na, figyelj! Millióféleképpen lehet, csak a legjobbakat mutatom. Lehet gyorsan. Lehet lassan. Nem
lehet visítva, mintha combodat húznák. Hogy? Lehet lazán. És még van egy olyan, hogy... De ez kecskebék a felső fok, nem kell tudni. Megtanítanak az indulónkra is. Úgy csinálnak, úgy Brek, brek, brengek, vígan menetel a béka, nyelvén szúnyog lepetje. Kérni a legyet, megegyet, ne egyet, kell a vitamin a combnak, ugye? Től tog a parkon, szigtúban, sátor a csatasorban. Brek, brek, brengek, vígan menetel, szengedezi, brek, brek, brekeke. Na? Jó dal, mi? Na, milyen érzés békának lenni? Mert nincs szebb, mint a béka. S nincs jobb, mint a béka. S nincs erősebb, mint a béka. S nincs okosabb, mint a béka. Nincs szebb, nincs jobb, nincs okosabb, nincs erősebb. Hát mondjuk a gomba azt mondta. Mit mondott a gomba? Hogy én nagyon hasonlítok valakire. Hogy őre hasonlítasz, mi? A gombára. Nem. Azt mondta, hogy az emberre hasonlítok. És én nagyon szeretném megtudni, és nagyon szeretném meglátni. Hát akkor meg mire vársz? Nyomás? Miért nem nézed meg, illetve miért nem tudod meg? Jó. Várj csak. Na, ne csak már. Mondd csak meg, mi a véleményed? Az emberek ki tudnának gyógyítani a röhögésből? Vagy legalább megtaníthatnának egy kicsit sírni? Olyan, annyira unom ezt az állandó röhögést. Ó, biztosan. Veled mehetek? Húha, nagyot néznek majd, hogy Berci béka eltűnt. Hopp, megszökött a háborúból. Zumzit! Úgyis unom már ezt az állandó háborút, de csíkóit. Mindig görbe szemmel néznek rám a röhögés miatt is. Elárulok neked egy. Én nem is utálom a kacsákat. Nem. Na, gyere. Szökjük meg innen a víz alól. Gyere, mindig a nyomomban. Milyen könnyű fölfelé? Szinte suhanok. Persze, hogy könnyű, persze, hogy suhansz. Feldob a víz, csak elengeded magad, és már fent is vagy a víz színén. Repülünk, suhanunk. Már kint is vagyunk a jó felszínen. Nézz körül nyugodtan. Ne, annyira azért ne. Előbb körülnézek én, hogy mi a nagy helyzet. Mit látsz? Arra mehetünk. Arra püfölik egymást kegyetlenül. Na, gyere! Mindig szorosan a nyomomban. Gyere, nincs ellenség, gyere! Ki vagy? Adj meg magad! Tévedtem, mégis van ellenség. Ja, most nekem is gorombának kell lennem. Állj és mondd, ki vagy? Add meg magad! Te adj meg magad! Én mondtam elő. Te? Ez Tony kacsa. Ismered? Szia, Dani! Szia! Oh, Dani! Fegyverszünet, béketárgyalás. Nincs nálad is fehér zsebkendő? Nem baj. Na, különben én vagyok béka Berci. Éppen most szöktösünk. Nem jössz velünk? Hova szöktösünk? Keressük az emberhez. Gyere velünk! Jaj, de jó! Szívesen megyek! Már úgyis elegem van ebből a vacak háborúból, egy nyugodt percem sincs miatta. Nem lehet! Hát mi ellenségek vagyunk? Azok vagyunk. Így. De majd útközben kivékülünk. Jó. Nyomás! Erre tart mind a két hadsereg! Gyerünk, szedd a lábad! Gyorsan! Szedem, de először futok életembe. Milyen érdekes. Mindent el kell kezdeni egyszer. Ahhoz képest, hogy most csinálod, először nagyon jól csinálod. Na, de azért még fussunk egy kicsit, biztos, ami biztos. Figyeljetek! Igen? Nekem van egy korszak alkotó ötletem. Mondd! Ha már ennyire jól futunk, akkor nem futunk úgy, hogy haladjunk is vele, mert így egyszer elég úgy sietnál. Na, gyertek! Jaj! Jaj!
beszélni. Mindig csak ez a caplatász, meg ez a mászkálás. Hát én hiába piccegek. Mili, egy egér! Egy foghíjas egér! Lúj, egy pössze egér! Ne a pössze szégemmel foglalkozzatok! Azt mondjátok meginkább, hogy nem láttatok erre egy mackát! Én nem láttam semmiféle mackát se! Én sem láttam, és te mit csinálsz erre felé, amikor éppen nem pössze? Őrszékben vagyok! Én vagyok az őrszék! Hisz a pössze szégem is őszi hadiszérülés! Mert egy macka kiverte itt elől a fogalmat így! Mi nevetni való, mert attól én még teljes értékű katona vagyok, a híres nevezet, ez egérhadszerek dicső katonája. Biztos napok, hiszen kitüntetést a kilőtt fogamért. Biztos! Bár attól Szajnosz még pösze marad. Szajnosz! Tudod mit? Hagyd itt a kitüntetés meg ezt az egész csihifú, itt ne várd meg, még minden fogadat kiütik. A kitüntetéssel nem tudod majd megrágni a szalonna bőrt, és ehetsz örök életedre tejbe, papíci! Ne! Te is azt mondod! Én is! Én is! Te figyulsz! Tudtikot tartani? Cicit! Mi megszöktünk egy háború. És hova mentek? Őt kísérjük! Észre ki van? Nem tudom. Mondjuk a Gubba azt mondta, hogy nagyon hasonlítok a papír. De nem a mackára. Nem a mackára. Akkor talán az egérre? Nem. Hát akkor kire? Azt mondta, hogy én az emberre. Értem. És most ti keresitek az ember? Keresik. Te mit gondolsz? Az emberek tudnának nekem ide fogad csinálni? Ó, biztos van. Mert egy egérnek rettenetes szapász a pont itt elő, nincs hova, rettenetes. Szóval így én is veltek meg. Jó. És visszajövök, ha már lesz fogam, és jól beszűrtök a maszkát. Aj, gyerünk már, ne hallgassuk itt ezt a pöszefecegő fecsegőt. És azt tudjátok, hogy merre kell menni? Nem tudjuk. Csak úgy vándorolgatunk. Miért tudod? Persze tudom. Tudja. Hát hallottam a pocoktól, aki az ürgétől hallotta. Az ürge a hörcögtől, a hörcög a cickánytól, a cickány az üregi nyúltól, ő meg egy vápszi egértől hallotta, na itt a szosze hazudj. Ja, te hazudsz, ja, te hazudsz. Már zúg a fejem a sok rákcsáló volt. Meg tudom ászul, hogy mi rákcsálók szosze hazudunk, te buta béka vagy, buta vagy! Jaj! Én meglőttem. Attól még, hogy valaki nem tud valamit, még nem buta. Na, mondd inkább, hogy merre kell menni. Mit hallottál? Hát elmész a szarokig. Elmész a szarokig. Nem szabad. Mi nem szabad? Mert szigorú rákcáló titok. És ki tiltotta meg? Hát a városi egér megtiltotta a nyúlnak. A nyúl a hörcögnek, a hörcög az ürgének, az ürge a pocoknak, a pocok meg az egészet elmeszélte nekem. Hagyjuk itt ezt a pösszefecegő fecsegőt! Tudod, hogy merre kell menni? Mert ő tudja! Te most akkor mit látom? Te mondtad, hogy nem mondtad! Nem mondtad! Hogy legyek az egy csapat? Már megint megölt! Na mondani nem szabad, de mutatni szabad. Csak fecegni nem tilos. Akkor ne fecsegj, hanem mutogasd, de szaporán! Merre kell menni? Szorapózó! Indulás! Itt már énekelhetünk, nincs ellenség! Breg! Igaz, mellett kell! Ez nem születlenség! Ez induló! Béka induló! Hallgasszátok meg, az egér induló! Siessünk, a végén még rágyas teledik. Akkor mi lesz? Sötét!
Na jaj, megmutatom! Hopp, jelet! Igyúsz! Jelet! Na, most mit látsz? Semmit! Na látod? Ez az, amit nem látsz? Szóval amit látod, hogy nem látsz? Na, ez a sír! Most már látom! Illetve tudom! És most? Na, most káprázik a szemem! Na! Hát ezeknek meg van idejük játszani, szembekötősdít, menjünk már! Most egyszerűen indulálsz, keresztük meg az embert! Mi nem játszunk, és csak megmutatta meg, hogy milyen a sötét! Én most már tudom. Igen. Na, akkor szorakozunk! Indulálsz! Látom a végét! Hiszen ez a szíz! Hallottam a hörcöktől, aki az ürgétől hallotta, akinek az átutazó város jegyén beszélte, hogy ez a szíz! Majd én fordítok! Azt mondta, hogy ez a sín! Milyen szépen szól! Olyan, mint amikor a béka bek, a béka brekeg! Olyan, mint amikor a kacsa hápul! Csinálni mi annak egy egérműfog? No, hát akkor indulás, én nem akarok egész életembe pörszíteni. Indulás, nem akarok egész életembe kancsol lenni. Indulás, nem akarok egész életembe röhögni. Menjünk már, szeretném megtudni, hogy ki vagyok. Indulás! És a vizet szeretjük? Mi meg a szalonnát! Most már tudom, mi a tűz, és nagyon fogok vigyázni. A szalonnám. Köszönöm neked, Puszelgér, meg neked is, Tanika csak. Meg neked is, Berci Vita, hogy elmondottatok. Én úgy szeretlek benneteket. Én nem megyek sehova. És főleg nem keresem meg az embert. Minden okom megvan.
Sok okom van, de csak egyet fogok mondani. A horog, ha minden van beakadva a számba, attól kell mindig nevetni, mert csiklandoz. Az ember rongyot kötött rá, a buta béka meg bekapta, és ezért nem megyek. Nem megyek, mert az ember sebet ütött bennem. Nem megyek, nem megyek, egy lépés sem. Szívemben a félelem, azt súgja, nem. Nem, én nem megyek. Én sem megyek. Eddig jöttem, mert nem féltem, meg olyan jó volt a társaság. De most már én is félek. Egyre közelebb kerülünk az emberhez. És ilyen közel eszembe jut, hogy miért vagyok én kancsal. Mert az ember eltalált egy kővel. Itt! Nem megyek, mert az ember sebet ütött bennem. Nem megyek, nem megyek, egy lépés sem. Szívemet a félelem, azt súgja, nem. Nem, én nem megyek. Én sem megyek, én sehova sem megyek. Ez nem azért nem megyek, mert félek, hanem azért nem megyek, mert eszembe jutott valami. Az egérfogó jutott az eszembe. A nagy ronda egérfogó ide csapódott és kiütötte a fogalmat. Nem a macska? Nem. És nem úgy azt hitt, hogy azért nem megyek, mert félek, mert én még a macskától sem félek. Hanem azért nem megyek, mert az emberek nem szeretik az egereket. Hisz én se szeretem őket. Nem megyek, mert az ember szemet ütött bennem. Nem megyek, nem megyek, egy lépés sem. Szívemben a félelem, azt szúgja, nem. Nem, én nem megyek. Hát azért köszönöm, hogy idáig elkísértetek. Nem foglak titeket elfelejteni. És nem is haragszom. De nekem mennem kell. Nekem meg kell tudjam, hogy ki vagyok, hát. Szóval... Így veletek. Elmegy. Nézd, elmegy! Én is látom, nem vagyok vak. De egyedül megy! És mindjárt itt az éjszaka, nem látom! Mondtam már, hogy látom, és azt is tudom, hogy mindjárt itt az éjszaka, ne oktass! Hát ott menjen, nem őt cíték meg az egérfogóval! De hát semmihez se ért! Kacsának se volt jó, mi lesz vele egyedül? Mi lesz vele? Lány, fári, szemmisze lesz vele! Hát mit törögtök vele, ha még egér lenne, cici? Majd nem köszönték itt a fülembe, cicves! Békának se volt jó nap, mert ha béka lenne, az más, egy béka egyedül is nekivághatna a legsötétebb éjszakának. De egy ilyen gyámoltalan, hát most égett meg, azt se tudta, mi az a tűz. De hápa! Ne! Ne! Hápok! Nyugodj meg! Az egyik hápog, a másik megköszök, hát meg vagyok én veletek áldva. És például azt se tudja, merre kell menni. És akkor mi van? Mi nem megyünk és kész. Mi itt maradunk és kész. Mi nem félünk és kész. Hát én nem tudnék többet a saját szememben nézni a valamit. Hát! Senki sem mondja, hogy egy béka Berci magára hagyott egy védtelent. Akárki a szemembe röghetne. És még én is kiröhögném magamnak. Nem tudnál a saját szemedbe nézni meg, hogy kiröhögnéd magad. Hát ennyi comó születlenséget se hallottam még egész életemben. Ne hagyjatok itt egyedül! Várjatok meg! Várjatok! No!
Gyöngyöbben, nem tudunk tőled menni. Elzárod az utadat. Jaj! Rászjön rá! Micsoda hülye vicceid van, aki lecsüldíted az összes mockát! Hol vagyunk? Hol vagyunk? Megérkeztünk. Itt lakik az ember. Szédülök, mint muslica a murci, van? Biztos valami varázsló. Én már láttam ilyet. És mit csinál egy ilyen? Fütyusz! Ide nézett! Fusszó! Ne fussunk! Mosolyog. És aki mosolyog, az nem bánt. Én csak tudom. Na, hát jöttek közel. Nocsak. Egy kacsa, egy egér, meg egy béka. És te? Na hát, hogy hasonlít? Tényleg, nagyon hasonlít. Na gyertek közelebb, ne féljetek! Én már nem is félek! Ezt te tudsz fogat csinálni? Fogat? Hát fogat nem tudok csinálni. Itt vagyok, hát! Itt vagyok! És te, nem mondasz semmit? Ugye, hogy hasonlítok? Hasonlítok. De várj csak, azért egy kicsit kicsinosítok. Lehet emberi a szám, lehet emberi korod, és lehet emberi a láb, ha azt akarod. Lehet emberi a fül, és lehet emberi a haj. Lehet bánatod, vagy olykor olyan kedved, hogy csubaj, de ettől nem leszel ember még. Most, ahogy így elnézlek, hasonlít a szám, egész jól kikupálnak véget is komán. Ez a fül, ez a száj, ez a haj, ez a szempont olyan, bizony mondom, hasonlít a szám, olyan. Csodálatos! Gyönyörű vagy! Borzasztóan szép vagy! És akkor már én is ember vagyok? Hasonlítasz. Szóval akkor csak hasonlítok. Hát olyan gyönyörű vagy, hogyha kacsa lennél, akkor megkérném a lábadat, hogy gyere hozzám feleségül, csak ne legyél olyan szomorú. Fiusz, akarod a puszkámat úgy? Igazán szépen helyre hozott ez a varázsló. Igen, nagyon szép vagy. Van. Gyönyörű vagy. Köszönöm, Berci Béka is. Neked is tanít, kacsa meg. Neked is pösszelgéd. Jaj! Pösszelgéd, most mi bajod van? Jó lenne már megtalálni azt a fokcináló varázslót, mert egyre úgy érzem, mintha itt lötyögne a mászik fogam is. Ölytjáig mozgatom, akkor határozottan úgy érzem, mintha lötyögne. Nem akarok egész életemben fokhiasz lenni. Akkor ne mozgasd, inkább csukd össze a szádat. Csak arra vigyázz, hogy lenne nyeld, hogyha kiesik. Vagy a beesik. Kifánkozz! Egy egérnek rettenetes szapász, hogyha lütyög itt a mászik fogai szelől. Hol van már az a fokcináló varázsló? Kérem a következőt! Senki mindenkinek jó a foga! Tessék várni! Igen? Na hát, egy egér. Hát, rossz a fogad! Hát az egereknek csodálatosan jó a fogunk! Nekem is csodálatos, a jó a többi fogam, csak ez az egy esett ki, te! És hogy esett ki? Kiütötte a macka! Macka? A háborúban! Háborúban! Na, és ők? Ők a barátaim, de neki csodálatosan jó a foguk. Nálam csőr! Hát akkor segítsetek! Na, te meg ülj oda! Nyisd ki a szád! Úgy! Ez az egérek hős! Nem is ott! Nem is tudnak. De akkor is egy hős! Így jönni! Magd csak be a szád!
tűnöm, csodálatos! Csak meg, Miski! Csak meg, Miski! Csodálatos! Kehég vele jó, ha? Csak meg, egy kicsit Miski, most beszél! Tessék mondani, jó ez a fog? Hogy jó-e? Hát ezzel még a vasat is elharaphatod! Na, itt van, próbáld ki. Elharapta a vasat! Csodálatos! Köszönöm! Csodálatos! Hát nem is beszél! Csodálatos! Ha a szájba jó a fog, az megér már nem gyatok, nem segít, nem pöszök, olyan a fogam, mint a szög. Nem segít, nem veszök, olyan a fogam, mint a szög. Olyan a fogam, mint a szög. Dani, kerítsünk neked is egy varázslót, aki segít a látásodon. Jó. Szentengely ferdülés. Nem! Dani kacsa! Ne vitatkozz! Én vagyok a szemész! És ez szentengely ferdülés? Én nem vitatkozom. Én csak azt tudom, hogy nem látok egészen jól. Tessék mondani, az a tengely gyógyítható. Persze, hogy gyógyítható. Mindjárt meg is gyógyítjuk, kapsz egy kitűnő szemüveget. Én évet fel szépen, ágy ne! Ők kicsodák? Nem tudom, sosem. Ők a barátaid! A barátaim! Gyere ide! Olvasd ezt el! Jaj, szegény! Kész! És mi van ide írva? Azt nem tudom. Semmi baj! Kapsz egy másik szemüveget! Nem! Azért nem tudom! Mert én nem tudok olvasni. Én nem jártam iskolába, csak tárciskolába. De a rajzokat csak felismered. Szépek. Ez micsoda? Ez ló! Ló, nagyon helyes. Hát... Ez... Ez sas! Távoli rokonom! Elég távoli! És... ez? Ez meg Béka Berci, a barátom! Ez kicsoda? Én vagyok! Neked is rossz a szemed? Az én szemem olyan, mint a sasnak. Távoli rokon. Köszönöm szépen a szemüveget! Mindent látok! Ellátok egészen a csillagokig! És ha látnának a csillagokon, akkor látnám azt is! Sőt, ellátnék egészen a világ végéig! Ha nem lenne olyan sötét! Dani kacsa a messzelátó! Csillog, villog a szemüveg! Nézd a szemembe, hát! Hisz nem kacsa!
messzire lát. Mint a sasnak, mint a vadonynak, olyan édes a szemem. S megnyílik előttem a világ, ha ezt az izét fölteszem. A legnagyobb varázsló! Nézd, milyen szép szemüvegem van, mindent látok vele! És milyen jól áll! Tökéletes! A fogam! A fogad, mint a vas! Százszor szép király kisasszony! És a kiejtése is tökéletes! És neked teljesült a vágyad? Egyáltalán nem teljesült. Itt van Né. Most is csiklandoz, most is nevetnem kell, pedig sírni lenne kedvem. És éppen a nevetés miatt lenne kedvem sírni, mert ez a vacsat itt bent folyton csiklandoz, ici. Gyere, mutasd. Ó, hát ez egy izé, egy horog. Mégpedig egy olyan horog, amit az ember csinált. A buta béka meg bekapta. Ó, de haragszom én az emberekre. Ami sebet az egyik ember ütött, azt izé. A másik ember meggyógyítja. No, hát segítsetek! Gyere! Gyere! Úgy, feküdj szépen ide! Úgy! Mindjárt! Mindjárt! Hát, meg is van. Ez volt az, ettől nevettél, akaratod ellenére. Köszönöm neked. Már de... nem csiklandoz. Már nem kell nevetnem, de és hova? Mégis nevetek. Hova? De most az örömtől nevetek. Mostantól Berci béka szabadon nevet, és szabadon sír. Vége, vége, nem csiklandoz már a kapu, vége, vége, nem akad se szájba, se légbe, légbe, ugyanis elteszem emlékbe. Miért sírsz, miért fogsz, gondolj, örülni fogsz, miért sírsz, miért, miért? Hát adsza csak a horgot, nem dolog, visszaakasztom a szárba, a gondolat gondolat. Örömömben sírok, mert örülök, hogy sírhatok, bánatban is csak röhögtem, de végre sírni is tudok! Ezek az öröm könnyei, hagyjuk, ha döntse ki, sír, hát sír, sír! Hát hozzatok egy vödröt, ha sírok vele, lássuk egy fér az örömből bele! Hozzunk hát egy vödröt, ha sírok vele, lássuk egy fér az örömből bele! Mindenki!
teljesült a kívánságod. Na ne szomorkodj, nézd rám! Mondd meg nekem, nagy varázsló, ki vagyok én? Kezem is van, lábam is van, szemem lát, szám beszél. Olyan vagyok, mint az ember, de nem vagyok ember. Ki vagyok? Hát hol van a helyem a világban? Öreg fának reménysége, tavaszi zöldékessége. Tudom, letört a vihar, és te sodródtál a világban. Megégetett a tűz, de közben barátokat találtál. Nem vagy béka, nem vagy kacsa, nem vagy egér, de a barátaid elkísértek. És nem vagy ember sem. De az még nem olyan nagy baj. Az élet nem csak az emberi. Élet van mindenben. Fűben, fában, virágban, bogarakban, még a csillagokban is. Így kerek a világ. Azán. Az lenne baj, ha olyasmi lennél, ami nem vagy. Légy az. Ami van. De micsoda? Öreg fenn a kékessége. Tavaszi zöld remés. Te vagy, ami nélkül. Nem nőhet az öreg fa. Te vagy az új élet. Te vagy a jövő. Tudom már, nagy varázsló. Én vagyok az ávacska. Öreg fának reménysége, tavaszi zöld ékessége. És köszönöm nektek a vándorlást. És köszönöm a barátságot. Érzek édes meleget, szívemben a szeretet. Azt dúdolja, azt dalolja, milyen jó itt veletek. Ha megtalálja társát, elönti a vidámság. Azt dúdolja, azt dalolja, milyen szép a barátság. Menjék, menjék, menjük őt, keressük meg az erdőt. Hol gyökeretelek, érkedvez, szarja köré koronát keres. Menjünk, menjünk, vigyük őt, keressük meg az erdőt, hogy gyökeret lesz, kérgető lesz, karja köré koronát lesz. Menjünk, menjünk, vigyük őt, keressük meg az erdőt, hogy gyökeret lesz, kérgető lesz, karja köré koronát lesz. Thank you.